Argentínában, ha leteszed a táskádat a padlóra, azzal gyakorlatilag aláírtad a saját szegénységi nyilatkozatodat, és meghívtad az ördögöt a pénztárcádba. Ez nem valami unalmas nagymamás szöveg, hanem egy zsigeri, országos paranoia egy olyan helyen, ahol a valuta gyorsabban rohad el, mint a húsban. Buenos Aires sikátoraiban sült marha, olcsó bor, és a nincstelenségtől való jeges félelem szabad terjeng a levegőben. Emberek itt úgy hiszik, a padló maga a pokolszája, ami kiszippantja belőled a gazdagságot. Ezért inkább a fejükre is rögzítenék a táskájukat, csak ne éljenek ők. A sötét negyedek mélyén, ahol a rendőrök is csak keresztetvet járnak, San la Muerte, a szent halál az út. Felejtsd el a templomi angyaltákat, ez egy csontváz, akinek a lábai előtt olcsó szivarok füstölnek, és vér szárad. A legelvetemültebb arcok apró emberi csontból vagy ólomból faragott amuletteket varratnak a bőrük alá, hogy a pénz soha ne apadjon el, az ellenségeik pedig dögöljenek meg az éhsírt. Ez egy mocskos, lüktető rituálé, ahol a reménytelen szegénység és a sötét mágia úgy keveredik, mint a drog a véráramban. Ha valaha is fizetni akarsz egy argentin kocsmában, eszedbe ne jusson naplemente után közvetlenül a pultos kezébe nyomni a pénzt. Ez a legnagyobb átok, amit ráhozhatsz, mert a kezek közti érintkezéssel átadod a rossz energiát, a malaot. A lóvét le kell tenni a pultra, hagyni, hogy a fa vagy a kő kiszívja belőle a rontást, és csak aztán szabad hozzányúlni. Minden hónap 29-én pedig az egész ország kollektív transzba esik. Mocsit zabálnak, miközben egy kötek pénzt dugnak a tányér alá. Hallod a villák csörömpölését és az elfojtott imákat, ahogy könyörögnek a sorsnak, hogy a következő fizetésig ne kelljen koldulni. Itt a pénz nem papír, hanem egy vadállat, amit vérrel, füsttel és sötét alkukkal kell ketrecben tartani.